A kúp alakú magas hegy úgy trónolt a hegygerincekkel övezett medence oldalában, mint székesegyház egy püspöki székhely felett. De nem város, csak sok kis falu sorakozott a medencében, hosszan egymás után az országút mentén, mint szent olvasóra felfűzött golyócskák. És nem katedrális, csak egy kis fehérre meszelt kápolna állt a hegylábától felfelé, jó nekirugaszkodásnyira lévő párkányszerű kiszögellésen. Messzire el lehetett látni onnan is a medence falvai felett, nem volt szükség felmászni a csúcsra. Maga a hegy csúcsa a felhőkbe veszett. Keresztút vezetett fel a kis fehér kápolnához, kőkeresztek jelezték a 14 stáció helyét. Augusztus közepén, nagy boldogasszony napján emberemlékezet óta búcsút tartottak itt a medence lakói. Távolabbról is sokan eljöttek. Olyankor színesen hullámzott a hegylába a bűnbocsánatért ide elzarándokoltak sokaságától. De elmúltak már a forró augusztusi napok, most didergő novemberi szelek kergetőztek a csupasz fák ágai között. A hegylábánál borvízforrás fakadt, különösen jó ízű víz tört fel belőle. A kálváriának nekivágók szokás szerint itt gyülekeztek indulás előtt. Ittak a forrásvizéből, valahogy ez is hozzátartozott a keresztút bejárásának rituáléjához. Az ivóvízért naponta hetente idejáró környékbeliek pedig, miután kirakták átalvetőikből, szekereikből a mázatlan cserépkorsókat, és sorukra vártak a cserefaküpünél, megjártatták szemeiket a kálvárián fel a kápolnáig, és elmormoltak egy imát. Úgy lehet ez meg a vízhordás rituáléjához tartozott hozzá. Barna csuhás szerzetes állt a hegypárkány szélén a kis fehér kápolna előtt. Lefelé nézett a borvízforrásra, aminek környékét fekete ruhás asszonyok lepték el. Fentről is látszott, hogy nem vízért jöttek. Válukat nem húzta agyakkorsókkal terhelt átalvető. Tehénfogat vont a borvízes szekér sem állt, félrehúzódva a forrás melletti fák alatt. Honnan jöhetnek, mi áradban lehetnek, találgatta a barát, hiszen a búcsú napja már rég elmúlt. Bár ami azt illeti, gondolta tovább, nincs ahhoz szükség búcsús dátumra a kalendáriumban, hogy bűnbánatot gyakoroljanak a hívők. Hallotta, sok szörnyűség történt mostanában a medencében, erősen neki keseredtek mindenfelé a népek. A fekete ruhás asszonyok sorra ittak a forrásvizéből, aztán némán csoportba rendeződtek a kápolnához felkanyargó keresztút aljában. Kicsit félelmetes volt ez a némaság. 20-25-en lehettek. Férfiak és gyerekek nem voltak közöttük, pap sem állott az élükön. Nem vittek elől nagy fakeresztet, sem hátrébb templomi zászlókat, csengetyűket. Nem volt ez egy hagyományos keresztalja, ahogy errefelé a búcsújárásra egy-egy faluból összeállt zarándokok csoportját nevezik. Feketék voltak az asszonyok ruhái, és feketék voltak a kendőik is, amiket fejükre kötöttek. Lábaikon ormótlan, súlyos bakancsok dísztelenkedtek. Azok húznak fel ilyent, akik igen nehéz útra indulnak, a hazatérés ideje pedig még a távoli homályba vész. Az asszonyok komor arcán eltökéltség látszott, s valami nagy-nagy akarás. Öreg asszony vagy bimbózó leány egy sem akadt közöttük. Egyiknek sem görbült még meg a háta a vénségtől, de mindegyiknek volt már néhány keserű, mély ránc az arcán. Nem néztek egymásra, csak elszántam maguk elé. Aztán egyszerre, akárha láthatatlan jelre, némán nekiindultak a hegynek. Mint mikor suvadásos hegyoldalon megindul lefelé a föld, úgy indultak felfelé ezek az asszonyok. Csikorgott nehéz bakancsaik alatt a kavicsos föld, ahogy rakták egymás után konokul a kaptatón. Megálltak minden kőkeresztnél, ahogy illik, de sokat nem időztek egyiknél sem. Ilyenkor bizonnyal mondtak magukban imát is, mert mindegyiknek mozgott a szája, bár hang nem jött ki rajta.
szent énekeket sem énekeltek a kereszteknél, ahogy szokás, hanem indultak mindjárt tovább, mint akinek sürgős dolguk van. Különös és komor volt ez a néma menet. Súlyos történések húzódnak a háttérben, amikor súlyos bakancsot húznak az asszonyok. A hegypárkányon álló barát csak nézte értetlenül a közeledő menetet. Ha bűnbocsánatért jönnek a Kálváriára, miért nem imádkoznak, énekelnek hangosan a kereszteknél? Az is furcsa, hogy most jönnek, amikor nincs búcsú. És miért, hogy csupa asszony jön? De majd idefent kiderül minden, gondolta a barát. Majd ha kijöttek a kápolnából, ahol térdepelve megkerülik az oltárt, befejezéséül a keresztútnak. Akkor elbeszélget velük, ahogy más zarándokokkal is szokott. Nagy romlások estek mostanában a medencében. Sok hihetetlen, keserű történés adta elé magát. Jól esik majd a zarándoknak, hogy számot adhat róla. Az asszonyok menete elhagyta az utolsó, 14. stáció kőkeresztjét is, és felért a kis kápolna előtti hegypárkányra. A kápolna mellett elhaladva mindegyikük keresztet vetett, de egyikük sem állt meg. Az asszonyok menete némán és eltökélten folytatta útját, felfelé a hegyen. A barát megütközve nézett utánuk, nem tudta mire vélni az egészet. A leghátul menő asszony úgy lehet kifulladt a meredek kaptatón, kissé lemaradva követte társait. Egyszer még szusszanásnyi időre meg is állt, s hátra nézett a kápolnára. A barát neki címezte a kérdést. De hát hova tartanak lelkecskéim, hiszen csak eddig tart a keresztút? Előbb úgy tűnt, nem válaszol az asszony. Aztán halkan, alig hallhatóan azt mondta. Fennebb van nekünk dolgunk, testvér. Ott, ahol felhőkbe ér a hegycsúcsa, s még annál is fennebb. Bocsássa meg az Isten, de muszáj számon kérnünk valamit. Majd, mintha megrestelte volna magát, hogy annyit beszélt, gyorsan indult tovább. Hogy utolérje társait, erősen szaporázta a lépést. Felfelé, ahol felhőkbe ér a hegy csúcsa, és még annál is fennebb.